Jó estét kívánok! Üdvözlök mindenkit a virtuális Beit Midrásban, a virtuális tanházban. A mai napon egy érdekes témát veszünk át, a budapesti ortodox rabinátus felhívása 1944. szeptemberben. Ez a mai téma, és a linkekben oda is raktam a linket a zsidó.com-hoz, ahol a oldal végen ott van az eredeti Héber felhívás, fölötte van a magyar fordítása, amit én készítettem, és az van egy kis kommentár, csak ezt szeretném egy kicsit kibővíteni, mert ez egy nagyon-nagyon-nagyon különleges felhívás. Először időben. Miről van szó? Hol vagyunk időben? Időben 1944 nyár végén már a vidéki zsidók sajnos már nem léteztek, deportáltak őket Auschwitzban, a döntő többség sajnos már nem élt, megölték őket, meggyilkolták. Budapesten még voltak a zsidók, még nem volt gettó, védett házak már voltak, és lényegében egy feszült idő volt, mert csak arra számítottak, mikor lesz a deportálás a budapesti zsidóságnak a deportálása. És így érkezünk a nyár végéhez, és lassan itt van a Rosh Hashanah, nagy ünnepek, a zsidó új év, és ilyenkor az egyetlen forrás, ahonnan jöhet valami útmutatás, azok a rabik, a vallási vezetők, a hitközség, mit tudunk tenni, mit kell tenni ilyenkor. És erre a Beis Din és a hitközség adott ki egy héber nyelvű felhívás. A nagy címe az Tánit Dibur, az egy nagyon konkrét dologra térnek ki. Most első kérdés, hogy jutottam én ehhez a felhíváshoz. A válasz erre az, hogy tény az, hogy az utóbbi 2-3 évben több olyan eredeti dokumentum a ortodox hitközségről és a budapesti Beis Dintől látott napvilágot tisztázatlan körülmények között egy nagy része árveréseket bukant fel. Ez a dokumentum nem onnan jutott el, hanem egy nagyon érdekes folyóirat, ez egy heti kiadvány, egy heti kiadványról van szó, színes, de hát amit én kinomtattam, az fekete fehérben, azt lehet látni, hogy a címen Nagdisak, szenteljük téged. Ez egy kiadvány, ahol minden héten adják ki 4 vagy 8 oldalban, és a témája nem a napi világi hírek, nem a napi zsidó hitközségi hírek, közösségi hírek, semmi ilyesmi. Az egész téma az, hogy milyen fontos dolog az, hogy ne beszéljük a zsinagógában. A zsinagógában és az imahely az olyan hely legyen, amit megszenteljük, megadjuk neki a megfelelő tiszteletet az Istennek, az ott nem beszélgetünk. Ima közben semmiképpen. És erre tavaly Rosh Hashana előtt megjelent ez a felhívás. Ugye itt lehet látni a felhívásnak a másolata, és a címe az
jidisül, úgy a Pachadiger Cruz, egy félelmetes felhívás, Funem Budapesteri Bézdén, a budapesti Bézdéntől, a Hajdes Elul Tavsin Dalet, 5704 elül havában, wenn die bittere Zorros haben gebuzsevet, in jiddis blut, az aki gasznál admas Európa sem ismerénem. Amikor a keserű Zorros megjárta a levegőt, és zsidó vér omlott Európa földön, Isten őriz. Ez a címlap, a Pachadiger Cruz, egy félelmetes felhívás, és utána valamelyik belső oldal, mi az? Hatodik, hetedik belső oldalon, a egyik oldalon benne van az egész héber felhívás, a másikban egy ilyen összefoglaló, és az utolsó oldal pedig szóra-szóra lehozzák. Miről van szó? Ugye mondtam, hogy egy konkrét dologra tér ki a cím. A cím az, hogy Tánit Dibur, a beszédböjtje. Ez egy nagyon érdekes fogalom. Ugye, ha megnézzük, hogy mit írtak az askenázi rabbik, beszélek most a középkori rabbik, és egy kicsit később, előírtak mindenféle vétkekre, előírtak nem egy, nem tíz, több tíz vétek. Az ember ezt követett el, akar 20 böjtnapot írt elő, 20, 30, 40, 50, 100 böjtet erre és arra mindenféle vétekre. A haszidizmus nagyon nem kedvelte ezt a felfogást, mert azt mondta, hogy a sok bőtnek az a következménye, hogy lényegében az ember elgyengül, és az ember tönkre megy. Nem tud tanulni, nem tud imádkozni rendesen, és ez nem jó, ez nem hoz semmiféle eredményt, pozitív eredményt. És erre a haszidizmus nagyon nem támogatta ezt a sok bőtet. Például a Tanyában van egy olyan rész, ugye a Tanya az öt részből áll, a Tanya az Alter Rebbe-nek a könyve, nem is nehéz annak a könyve, az öt részből áll, a negyedik része az Igeret, a Csúva, a Csúva levele, és az Alter Rebbe azt mondja, több ilyen kompromisszumot köt. Első dolog az, hogy az semmiképpen nem fogadható el, ha az ember elkövette ugyanazt a bűnt többször, akkor nem csak, mit tudom én, 50 bőt, hanem 350, vagy 5x50, az azt mondja, ez rengeteg, az biztos, hogy csak egy sorozat, illetve azt mondja, fél nap is elég, és ez a fél nap az lehet télen is, azt jelenti télen, amikor már 4-kor, 5-kor, már vége van a nap, és csak 7 óra, 8 óra, akkor kezdődik a nap, fél nap is elég, és akkor abból és fél nap is bőt, az is bőt, illetve azt mondja, a bőtöt ki lehet váltani pénzzel. A lényeg az, hogy az ember igyekezzen a jövőt nézve jól viselkedni, nem tenni azt, amit nem szabad, megbánni a múltat, de nem a bőtökre menjen a hangsúly. Ez például a haszidizmusnak a hazaállása, hogy még akar is, ha az ember mégis szeretne bőttel foglalkozni, akkor fél napak, és nem sorozatban többször, stb. Erre van egy másik felfogás, másik megoldás a bőtre. Azt mondja, mi a bőtnek a lényege? A bőtnek a lényege az, ha az ember áldoz fel magából az Istenért. Amikor az ember fizikailag bőjtel, akkor az a kifejezés van írva, hogy az ember azt mondja, ugyanúgy, van egy ilyen ima, az ember azt mondja az örökkévalónak, ugyanúgy, hogy az én testemből
az én testemből fagy a zsír, ugye az, mert az ember nem eszik, akkor az olyanak lelje, mint az oltárodon bemutatta volna áldozatot. A bőtnek a lényeg az ember áldozon magával. És erre van egy olyan felfogás, ami úgy szól, hogy lehet bőtölni úgy, hogy ez teljesen egészséges, nincs az az orvos, aki bárkinek fogja mondani, hogy ó, ez a bőt nem egészséges. És ez még kevésebb, mint egy fél napos bőt, mert fél napos bőt legalább egy fél napot bőtel az ember. Itt pedig a beszéd bőtje. Vagyis az ember vállal egy bőtet, mondjuk a holnapi napon, egyébként ugye ma volt egy bőtnap, Gedalia bőtje, körülbelül egy kicsivel több, mint egy fél órával ezelőtt vége lett, úgy, hogy még tudtam valamit inni és enni még az óra előtt. Hál' Istennek, mert hogy tudtam bőtelni, mert tegnap nem éreztem olyan jól magamat, és tartottam attól, hogy ki tudja, hogy képes leszek-e bőtelni. Hál' Istennek, hogy ez is sikerült. Na, szóval visszatérve, azt mondja az ember, a holnapi nap egy bőtnap. Milyen bőtnap? A beszéd bőtje. A beszéd bőtje azt jelenti, hogy az ember természetesen mondja az imát, Tórát tanul, és nem csak héberről lefordítja, jiddisre, magyarra, angolra, akármilyen nyelvre, héberre, akármilyen nyelvre. A lényeg az, hogy csak beszél ezen a napon, de csak szent dolgokat, imákat, tórai dolgokat, de más dolgokat nem beszél. Ez a beszéd bőtje, hogy egész nap az ember ne beszéljen hétköznapi dolgok. És az is, az se egyszerű, azt jelenti, ez egy áldozat az embernek, és akkor ez is egy bőtnek számít. Épp olvastam, hogy Litvániában volt a Navardak, az egy jesiva lánc volt, több jesiva volt, és nekik volt egy ilyen mindenféle ilyen muszár felfogás, csak azt mondták, hogy most az embernek tennie kell ilyen dolgok, ami nem mindennapi dolgok, próbálni kell szerén lenni, nehogy mindenki tudja. Most az ember bőtöl, nem eszik, az nem feltétlenül észre fogják venni, hogy bőtöl, mert utána kell nézni, hogy opa, amikor mindenki eszik, ő mit csinál. De lehet, hogy el van foglalva, lehet, hogy korábban eszik, lehet, hogy később eszik. Szóval bőtölni tud az ember úgy, a radar alatt, hogy nem fogják észrevenni. De azt mondja a Táni Dibora beszédbőtje, hogy lehet radar alatt, annélkül az ember nagy képű lesz, és mindenki fogja látni, hogy ő most azt fogja mondani, de mindenki látja. Erre azt mondták, hogy ilyen napon, amíg az ember Táni Dibort tart, és valaki szól hozzá, aki nem tudja, akkor a Táni Dibóban benne van, az ember nagyon tömören, röviden válaszoljon, úgy, hogy a másik nem fogja tudni, hogy miért olyan tömör a válasz, de ez azért volt olyan tömör, az ember tudjon folytatni a beszédbőtje. Ez mindenképpen ez egy általános felfogás a beszédbőt. Most itt ebben a felhívásban a beszédbőt össze van kapcsolva azzal, hogy az ember ne beszéljen a zsinagógában. Nem egyértelmű, egy kicsit úgy tűnik a szövegből, hogy a Táni Dibur, amit itt a Bézdén előír és kéri, nem arról van szó, hogy az ember hazamegy a zsinagógából, akkor otthon se beszél. Nem. Táni Dibur beszédbőtje tartsa meg az ember, amikor a zsinagógában van. És akkor van itt több forrás, ahol le van írva, hogy milyen súlyos dolog az ember ima közben beszél. Most ima közben beszél, nem csak arról van szó, hogy
olyan helyen, ahol tilos megszakítani. Ugye a Sámán imájában is jelölő van, innen tilos megszakítani, idáig tilos megszakítani. Plán akkor biztos, hogy ott nem lehet beszélni. Még arról van szó olyan helyen, ahol nem tilos megszakítani, de az nem, ez nem megfelelő tisztelet, hogy ima közben, hogy az ember beszél, hogy vagy, mi újság, hova mentél, mit vásároltál, hova mész holnap, és mit fogsz csinálni, mit gondolsz erről, arról. És akkor erre azt mondja, hogy Rosh Hashanah akar a szabad-e böjtelni, vagy nem, az még vita van a bölcsek között. De az biztos, hogy a zsinagógában szabad böjtelni, vagyis olyan böjt, hogy az ember ne beszéljen csak szent dolgokra. És ezért jön a felhívás, azután, hogy elmondja, milyen súlyos dolog az, hogy az ember, ha az ember beszél a zsinagógában, pláne ima közben, erre azt mondja, ezért a fent említett szent napokon, amely most jönnek, bevezették a tánit dibort, a beszédböjtöt, férfiak is, nők, fiúk is, lányok, ne beszéljenek semmiféle hiába való beszédet, amíg a zsinagógában vagy más imahelyen tartózkodnak. Ahogy mondtam, itt nem arról van szó, hogy nem a hagyományos beszédbőtöt egész nap nem beszélni. A zsinagógában tartani beszédbőtöt. És akkor nézzük meg a folytatást. Szent kötelessége minden zsinagógai és imaházi előjárónak és gábájnak, hogy a most következő szent napok imai előtt gondosan felügyeljenek, és többszörösen figyelmeztessék a közösséget a beszéd fent említett böjtjére. Ugye ez egy érdekes dolog, hogy ez nem egy rendes reggeltől estig tartó böjt, hanem csak a zsinagógában és az imahelyen tart ez a böjt. De mindenképpen, semmiképpen nem akartak előírni azt, hogy 44 nyarán, amikor nem volt túl fényes a helyzet, étel szempontjából, és akkor még böjtet rátenni. De egy beszédböjtet. Még ez se. Nem akartak nehezíteni az időt, hogy otthon se beszéljen az ember. A zsinagógában ne beszéljenek. És erre nézzük meg a folytatása. Az irgalmas mentse meg minket a rossz ösztöntől, és uralkodjon fölöttünk a jó ösztön, adjon helyet imainknak, fogadja a könyörgésünket, és ugye ez a forrás, nem volt ide mondat, amit nagyon fontos, csak akartam. Az elején van, most azt hittem, hogy ez a végén van. A második bekezdésben. Igaz, hogy az emberek nagy része nem is ügyel erre, vagyis arra, hogy a zsinagógában tartózkodjon a beszélgetéstől az év többi napján, napjaikban, amikor Jákob a zsidó nép olyan vészterhes időket él meg, amilyeneket még nem látott eddig, legalább Rosh Hashanah a 10 bűnbánó napon és Jom Kippur során, akkor ne beszéljenek. És érdekes a következő mondat, ugyanúgy azokról se tegyenek fel kérdéseket, akiket felhívtak a Tórához, hogy kik ők és milyen érdemeik vannak, amelyekkel kiérdemelték a szent napokon történő felolvasást, és ehhez hasonló dolgok iránt sem. Ez mutatja, ugye, Rosh Hashanah akkor összesen 5 embert lehet, ha felhívunk a Tórához, és plusz egy maftit. 5 plusz 1, 6 ember. Hát van egy közösség, minimum a közösség az 10 ember. Akkor már is 4-en lemaradnak, 6-an fel vannak hívja a Tórához. Ha 50 ember van, akkor összesen 5 embert hívnak fel a Tórához, és a többi 45 ember nem. Év közben is történik, igen ám, de nagy ünnepekkor mindenki szeretne felmenni a Tórához, mindenki szeretne megkapni a Mise Beirachot, az áldást, és ezért látszik ebből,
hogy ahogy felhívtak az emberek, hogy mindenki érdekli, hogy kit hívtak fel ma? Ó, Mojse bácsi! Ó, miért olyan különleges a Mojse bácsi? És akkor így én mindig érdekli. Ezek külön felhívnak arra, hogy még olyan jellegű kérdés, ami a zsinagógahoz tartozik, nem az imahoz, nem feltétlenül kell, de tartozik a zsinagógahoz, akkor se, hogy kit hívtak fel és miért, azt se tegyenek. A zárójelben mondom, pont azért, mert olyan kevés embert lehet felhívni a Tórához. Erre hallottam egyszer, hogy volt egy olyan zsinagóga, ahol többször olvastak fel a Tóra olvasás. Öt ember, még egyszer ismételtek, még öt ember, és még öt ember, de az tilos. Mert a halaká szerint csak öt embert fel lehet hívni ünnepkor. Csak Simchas Torah-kor, akkor van az, hogy lehet ugyanazt a részt újra és újra felolvasni azért, hogy mindenki tudjon feljönni a Tórára, és akkor ez nem szabad. Ezért a Vasváriban azt a megoldást találtam ki, hogy igaz, hogy csak 5 plusz 1 embert hívnak fel a Tórához, de utána, amikor engem hívnak fel a Tórához, akkor csinálok a Mise Bérahot nem csak magamnak és a családomnak, hanem mindenki, aki jelen van a zsinagógában, akár férfi, akár nő, nagykorú, kiskorú, mindenki név szerint megvan. Emlékszem, végig járok a zsinagógát, mindenkinek a nevét bemondani úgy, hogy én igen, amint a mindenki kaphat a misébére, hát ezért nem az a kérdés, kit hívtak fel, miért érdemelte ezt ki, mert mindenki megérdemelte az áldást. És ezért felszólítottak, hogy legyen egy Táni Dibora beszédbőtje, inkább azt kell mondani, egy részbeszédbőt azt jelenti, hogy ima közben nem beszél, és otthon lehet beszélni, és ez olyan lenne, mint egy bőt, hát ez a holokauszt alatt, amikor olyan feszült a helyzet, és tartanak attól, hogy deportálni fognak a pesti zsidókat, hát ilyen bőt, ilyen áldozat az mindenképpen helyen való. Utána jön még négy előírás, négy útmutatás. És ez nagyon érdekes. Most azt is írtam már a cikkemben, hogy figyelve a forrásokat és a stílus, én ide nincs aláírva név szerint, hogy ki az a rabbi, aki ezt összeírta, de én tippelek, hogy volt itt egy rabbi, az a neve Velz Israel, a háború előtt csak egy rabbi volt, Tompa utcai zsinagógában, aztán egy Dayan volt a Beis Dinben, és a háború után ő volt a Beis Din elnöke. Én szerintem az az ő munkája. És nézzünk meg a négy előírás. Első előírás. Rosh Hashana első napján a délutáni imát követően ne menjenek a Dunához. A Duna folyóhoz. Taslich elvégzésére, hanem mondják el a taslif imád a zsidó udvarokban, a forrásból vizet hozó vezeték mellett. Ebből látszik az, hogy mindig Rosh Hashanakor az egész közösség, mindenki ment a Dunához, és ott mondtak el a taslifot, a taslif az több részből áll, elmondok egy bizonyos bibliai verseket, és egy, imádkozzunk az Isten, dobjon el, ez egy profétai vers alapján, dobjon be a bűneinket a mély vízben, ahol el fog tűnni teljesen, illetve olyan vízhez megyünk, ahol hal van, mert a halnak a szeme mindig nyitva van, és imádkozzunk az Istennek a szem, és mindig nyitva van, nyitva legyen, és figyeljen minket. Ezért mindenki szokott menni a Dunához. 44. szeptemberében úgy érezte a Beis Din és a hitközség, hogy nem szerencsés, hogy zsidó tömegek fognak járni az utcán a Dunához és vissza. Szóval ez az egyes pont, az nem valószínűleg nem a rabitól származik, az a hitközségtől származik,
és nem vallási előírás, hanem közbiztonsági előírás. A második dolog. Rosh Hashana előestén várjanak a kidúsval egészen sötétedésig, hogy ne hozzák előre az ítélet napját. Az egy nagyon érdekes előírás, hogy ugye Rosh Hashana az az ítélet napja. Az ember már elmondja a kidust, akkor már mint a elkezdődik az ítélet napja. Igen ám, de 44 szeptemberében nem volt szerencsés, úgy érezte a Bézdi, nem szerencsés előrehozni az ítélet napja. Minél később, annál jobb. És ezért ne mondjanak korán a kidust. Ez nekem nagyon új volt az utasítás, de utána találtam, hogy ennek van forrása, csak a Máril, Reb Júda Liva, aki 500 évvel ezelőtt, ő volt az Askenáz zsidóságnak a nagy vezetője, rengeteg Askenáz szokás az tőle származik, őtőle származik az, hogy Rosh Hashana napján ne kezdjenek korán, nem mondjanak el kidust korán. De ez nem lett elfogadva. Lényegében el lett utasítva, a törvényhozók nem fogadtak el. Miért nem? Mert, ahogy írja a Midrás, hogy mi nem félünk a Rosh Hashanától, mi bízunk Istenben, ezért szép ruhát veszünk fel, Rosh Hashana lényegében egy ünnepnap, nem egy gyásznap. Mondjuk Sehiánut erre a napra, de ez egy nagy esemény, egy pozitív öröm esemény. És ezért ez teljesen el lett utasítva. Akkor úgy tűnik, hogy Rosh Hashana 44-ben mégis kivételesen úgy gondolta a Beis Din, hogy mégis most nem szerencsés az ítélet napját előrehozni, és ezért nem mondjanak el a kidus csak akkor, amikor már mindenképpen sötét, és nem korán. A harmadik bekérdés, a harmadik útmutatás, ez nagyon fájdalmas, az a Vinemal Kénő imában mondják, tegy ezt, atyán királyunk, tegy ezt azokért, akiket lemészároltak, és elégettek, mert téged egyetlennek valótak. Ami azt jelenti, hogy lemészároltak, az minden évben mondjuk. De itt azt mondja a Bézén, egészítsük ki azzal a két szóval, és elégettek. Ami azt jelenti, hogy 44 szeptemberében már Budapesten, már közismert volt, hogy Auschwitzban elégették a zsidókat, a 600 ezer magyar zsidót, és ezért kértek kivételesen ezt megemlíteni az imában. Az nagyon különleges, hogy egy kis változás az imában, de hát egy ilyen különleges helyzet, hogy 6 millió zsidót megölték, 600 ezer magyar zsidót deportáltak Auschwitzban, és elégették, ezért legyen ez megemlítve. A negyedik paragrafus. Most ebben az időben, amikor vétkeink miatt Jákob, a zsidó nép olyan vészterhes időket él meg, be kell fejezni kétszer a Zsoltárok könyvet, Rosh Hashana két napján. Kétszer fejezzük be az egész Tilimet Zsoltárok könyvét. Miért kétszer? Mert a Zsoltárok könyve a 150 fejezetből áll. Ha kétszer fejezzük be, 250 az 300. Erre folytatja így, hogy legyen meg a kapér, engeszteld meg, vagyis 300 fejezet, mint a kapér számértéke, a kapér szó kaf, pej, rés, ami azt jelenti, hogy engeszteld meg, annak a számértéke a 300. Vagyis 300 Zsoltár fejezet alapján el fogunk érni azt, hogy az Isten engesztelni fog minket. Ez egy nagyon különleges útmutatás. Valójában ez máskor is van. Emlékszem, amikor én gyerek voltam, a
úgy Rosh Hashanah első napján délután, ugye nem olyan korán fejeztek be az imát, utána meg volt a szűde, az ünnepi étkezés, és utána az van írva a Shulchan Aruchban, de Rosh Hashanah első napja nem fekszünk le pihenni. Erre az emberek szépen visszajöttek a zsinagógába, és mi ilyen félig halkan, ott ültek a zsinagógában sokan, 150-en, 200-an, és Tilimet, a Zsoltára könyvét olvasták. De itt a hangsúly, nem csak olvasni, hanem kétszer végig, hogy legyen meg a 300. Ennek már van korábbi forrása is, a Máté Efraim és máshol is van ez megemlítve. Érdekes, hogy a Chabadban az az útmutatás, hogy éjjel-nappal, amikor csak van idő, töltsük el az idő, a szabad időt Tilim olvasása, nem a hangsúlyt, hányszor olvassuk el. Ha ötszer, akkor ötszer, ha egyszer, akkor egyszer. A lényeg az, hogy ne legyen szabad időnk Rosh Hashanah, akkor az időt töltsük a Zsoltára olvasása, amikor nem imádkozunk, vagy a más. De itt a hangsúly, hogy legalább, hogy kétszer olvassuk el, és a kétszer az a 300, ami a kapér folytatja, minden nap, és Jom Kippur előtt mondják el minden nap a megfelelő zsoltárokat, az imákat követően, mert van olyan, hogy el van osztva az egész zsoltára könyve, hogy minden napra jut egy pár fejezet, akkor ezt mondják továbbra is. Azon kívül, és annak, hogy kétszer fejezzük be az egészet, akkor még ezt is. És utána, és ez egy nagyon érdekes útmutatás, hogy mondják el a Budapest nevének betűit a 119. Zsoltárból. És a végén mondják még, a sem krá szatán, mindenható, hasíts ketté a sátánt, és ne uralkodjon fölöttünk a sátán. Ez egy nagyon érdekes dolog, az írásban elmagyaráztam, a 119. Zsoltár az a leghosszabb fejezet. Minden egyes betű, minden egyes betű a Heber ABC-ből, az Alephbetből, 8 vers van, ami kezdődik ezzel a betűvel. Mondjuk a fejezet elején 8 vers van, ami kezdődik Aleph-el. Utána 8 vers Bétel, 8 vers Gimel, 8 vers, 8 vers Dalad, és így tovább. Amikor mondjuk van valami különleges ima, akkor ebből a 119. Zsoltár fejezet alapján mondjuk el például, ha valaki beteg, mondjuk az a neve, hogy Moise, akkor mondjuk a mem betűt a 119. Zsoltárból, a sin betűt és a hé betűt. A Yahrzeit van, és kimegyünk a temetőbe, akkor szintén mondjuk el az illetőnek a nevét, és a végén pedig az a szó, hogy Neshama, lélek. Ebben az esetben azt mondja, a városnak a nevét mondjuk el a 119. Zsoltár alapján, és miután elmondtunk a Budapest nevet, és érdekes, hogy nem Budapest, hogy magyarosan, hanem Budapest, ahogy jiddisül, és ahogy szóval a zsidók szoktak ezt kiejteni, és akkor a Bét, Váv, Dalet, Alef, Pei, Ájen, Samach, Tet a 119. Zsoltárból, és utána mondjuk még azt is el, hogy a Sem Krászatán, szintén a betűk alapján, hogy mindenható hasíts ketté a sátán. Most érdekes itt, hogy ennek is van forrása, amikor a franciák támadták Pozsonyt, a Hatam Szöjfer idejében, hogy hívják, a Schreiber Mózes idejében, akkor már ezek 809-ben
amikor a franciák megtámadtak Pozsonyt, akkor Hasan Zöjvel előírtad, mondják el szintén a Tillimet úgy, a 119. Zsoltárt a Pozsonynak a nevét, tehát ahogy írják hivatalosan, az Pressburg. Érdekes, hogy a Hasan Zöjvel odaír, és azt mondja, úgy mondják a nevet, hogy a Getben írják. És mi az érdekes itt, hogy épp nem régen írtam egy tanulmányt, és tartottam is itt a vasárnapi előadást, hogy Budapesten hiába már 150 éve egyesült a város, és Budapest lett belőle, ha Get vállólevel kapcsán, vagy házasaglevel kapcsán, akkor írják Pest, Buda vagy Óbuda. És akkor elmondta, hogy milyen érvelés van. Ami azt jelenti, hogy a Hasan Zöjvel a pozsonyi rabbi útmutatása szerint úgy kell olvasni a Zsoltát, ahogy a Getben írják. A Getben nem írják Budapest. De mégis ebből itt a Zsoltának mondása 44-ben úgy döntött a Beis Din, mégis Budapestet mondjuk. Én gondolom azért is, hogy az egész város imádkozzon mindenkiért. Ne a budaiak csak a budaiakért, a pestiek csak a pestiekért, és az óbudaiak csak az óbudaiakért. De mindenki imádkozzon, mindenki, hogy sokkal nagyobb legyen a közösségi erőd, mindenki együtt imádkozik. Ezek voltak az útmutatások, amit nagy ünnepekre hozták meg. És mondom, azért jelent ez meg, mert szó van arról, nem szabad beszélni ima közben, de ennek köszönhető jutott el hozzám ez a felhívás, és mondom, ez nagyon-nagyon érdekes. A kiadványban a természet jidisre fordították le ezt a felhívást, mi pedig magyarra fordítottuk le. Most hál' Istennek nem vagyok olyan helyzetben, és nyugalom és béke van, adjan Istened Izraelbe, és nyugalom és béke legyen, de az a része, hogy ima közben ne beszéljük fölöslegesen, az még mindig fennáll, és ez egy nagyon jó és fontos tanítás és útmutatás még most is, 80 évvel a halakoszt után, hogy fölöslegesen ne szakítsuk meg az imát fölösleges beszélgetésen. Na, most már nem kívánok, ugye legyünk beírva az életkönyvébe, mert bízunk benne be lett írva, ilyenkor kívánok hatimátová, egy jó bepecsételés, vagy hatimá, igmar hatimátová, és jó végső bepecsételés, ezt kívánok mindenkinek. Ezen a héten ugye péntek estig rendes hetünk van, péntek este lesz a Jom Kipur, nálunk a Vasváriban 17:30-kor lesz mincha, nem? Hogy van? Azt hiszem, 5-kor lesz mincha, utána lesz étkezés, és 6-kor lesz a kol nidrét. Mindenkit szeretettel várjuk, aki szeretne eljönni, hasznos lenne, és kérünk, hogy aki azt szeretne eljönni az étkezésre, írjon egy rövid e-mailt vasvari@zsidó.com-ra. Szeretettel várjuk minden zsidó hit testvérünket. Köszönöm a figyelmet! Jó éjszakát kívánok mindenkinek, sziasztok!